Üdvözöllek a meditációs technikákról szóló minisorozatunkban. Legutóbb a képzelőerővel foglalkoztunk. Most pedig az érzékeink szerepéről lesz szó a meditáció során. Egy olyan nyilvánvaló dologgal szeretném kezdeni, amelyet mindenki jól ismer, azzal, hogy hogyan is szerezzük a benyomásainkat a mindennapi életben. Tapintás, a hallás, a látás, az ízlelés és a szaglás által érzékeljük a fizikai világot. Talán nem mindenki tudatos rá, de mindegyik fizikai érzékünknek van egy éteri megfelelője is. Ez alatt azt értem, hogy létezik egy spirituális szintjük is, amely áthatja a fizikai érzékelést. Ez a két rész össze van tehát fonódva, és néhányan éteri érzékeknek hívják őket. Ezek azok az érzékek, amelyekhez meditációban vagy az intuíciónk működése során férünk hozzá. Meditáció során fejlődik az intuíciónk. Az a belső bölcsesség, amely által tudatossá válunk arra, hogy lényünk sokkal több annál, mint pusztán a fizikai test. Hogy van egy olyan részünk, amely már a születés előtt is létezik, és nem szűnik meg a test halála után sem. Ennek a felfedezésnek az egyik alapeszköze az éteri érzékek használata a meditációban. Az éteri érzékek sokkal finomabbak, mint a fizikai társaik. Ide tartoznak például az éteri illatok, hangok és a látomások, melyek gyakran fényformájában érkeznek el hozzánk. Sok spirituális tanító is beszámol arról, hogy meditációban fényt lát, és néha akár még érzések vagy ízek is megjelenhetnek. Az éteri érzékek finomabbak, de sokkal mélyebbek is, mint a fizikaiak, és lényünk magasabb, ha úgy tetszik, szellemi részéhez kapcsolódnak. Időnként pedig mindezen érzékek egyszerre jelennek meg. Van olyan pont a mély meditációban, amikor úgy érzed, mintha minden érzéked egybeolvadna, és egyszerűen csak tudatos vagy mindarra, ami benned és körülötted történik. A legfontosabb érzék azonban az érzés maga. Nem az a fajta érzés, mint amikor megérintenek, hanem az, ahogyan összességében érzed magad legbelül, amikor az éteri érzékeidet használod. Mi segíthet még ezek fejlesztésében a meditáció gyakorlásán kívül? Érdekes módon az egyik legjobb módszer nem is feltétlenül a meditáció, hanem az, ha figyeljük, és megéljük a körülöttünk lévő világot. Persze nem mindegy, hogy hogyan. Gondolom ismeritek azt az érzést, amikor sétáltok az erdőben, és csodálatos környezet vesz titeket körül, de a fejetekben továbbra is zakatolnak a gondolatok, és a munkán, a házi munkán, a gyerekek körül járnak. A külvilág érzékelése ilyenkor inkább a fizikai érzékeken alapul. A lelki érzékek fejlesztéséhez azonban másfajta figyelem szükséges, olyan, amikor teljes figyelmünket a jelennek szenteljük. Ha sétálás közben az erdő csodálatos részleteire koncentrálunk, látunk, hallunk, érzünk. Ha érezzük a levegő érintését a bőrünkön, ha figyelni tudunk a madarak énekére, akkor
ez a lelki vagy éteri érzékelés fejlődéséhez vezet. Sokan mondják azt is, hogyha meditációban meg akarjuk érinteni ezt a belső világot, akkor meg kell tanulnunk egymásra is igazán odafigyelni, amikor valakivel együtt vagyunk. Persze, ezt sem lehet mindig tökéletesen csinálni, de lehet benne gyakorlatot szerezni. És mivel az érzékek, a fizikai és az éteri áthatják egymást, ahogy egyre mélyebben megtanuljuk használni a fizikai érzékeinket, és egyre tudatosabbá válunk rájuk, úgy fejlődnek az éteri érzékeink is. Így egy idő után a meditáció közben megtapasztalt élményeink is sokkal tartósabbá és mélyebbé válnak. Lehet, hogy egy mantrára leszünk figyelmesek, vagy fények jelennek meg előttünk. De az is lehet, hogy mély szeretetet, vigasztalást, szabadságot, vagy békét tapasztalunk meg. És amikor átéljük ezeket az érzéseket, a mély szeretetet, a békét, a megnyugvást, felismerjük, hogy meditációban valami önmagunknál nagyobbal, a fizikai létünkön túlmutatóval kerülünk kapcsolatba. Ezek a meditációs élmények hatással lesznek arra is, hogy hogyan éljük meg a mindennapokat, és hogyan kapcsolódunk másokhoz, hiszen az éteri érzékek is visszahatnak a fizikaira. Thank you for listening. Namaste.